Szeretettel köszöntök mindenkit! Ebben a videóban egy olyan kenyeret fogok készíteni, amihez 100%-ban teljes kiölésű lisztet használtam. Egy körülbelül 70 dekás, nagyon finom, puha kenyér lett belőle. Szívből ajánlom, hogy készítsétek el ti is. Először az élesztős keveréket készítettem el. 150 ml langyos vízhez hozzáadtam egy csapott teáskanál, kb. 4 g cukrot és 7 g száraz élesztőt. Majd 70 g teljes kiölési búzalisztet, és az egészet jól összekevertem. Letakarva félretettem 10 percre. 350 g teljes kiölési búzalisztet beleszitáltam egy tálba. A szitálás során a liszt szemcséi közé oxigén kerül, így a szellősebb lesz, melytől a tészták levegősebbek, lágyabbak, foszlósabbak lesznek. Ezen felül a liszt könnyebben felveszi a folyadékot, és hamarabb összeáll dagasztásnál a tészta. Ha a szitán fennmaradnak a kis héj darabkák, természetesen azokat is tegyük bele. A közepébe készítettem egy kis mélyedést. A szélekre szórtam egy teáskanál sót, ez kb. 8-10 g, a közepébe pedig beleöntöttem az élesztős keveréket, ami a 10 perc pihentetés alatt szépen elkezdett aktiválódni. Az egészet összekevertem, majd hozzáöntöttem 270 ml langyos vizet, és elkezdtem összedolgozni. A tészta az elején még elég lágy, de ne adjuk fel, szépen össze fog állni. Lényegében nem is gyúrtam, hanem inkább hajtogattam. Felhúztam egy-egy részt, és a tetejére hajtottam, így mentem a tésztán körbe-körbe. Az a lényeg, hogy minél több levegő jusson a tésztába. Ezt végezhetjük egy habkártyával is, ha valakinek úgy szimpatikusabb. 7-8 perc elteltével a tészta szépen összeállt. Ekkor letakartam, és meleg helyen 1 órán át a duplájára keresztettem. Amikor megkelt, egy kicsit átmozgattam a tésztát. Érdemes a kezünket megkenni egy kis olajjal, hogy ne tapadjon hozzá a tészta. Majd belehelyeztem egy sütőpapírral bélelt kenyér formában. Jól elegyengedtem a formában a masszát, és letakarva ismét keresztettem 1 órán keresztül. Amikor a sütőt elkezdtem bemelegíteni, az aljába helyeztem egy edénybe vizet, hogy az is melegedjen be vele együtt, hogy a tésztát majd egy gőzös sütőtér fogadja, amikor beteszem sülni. Ha megkelt a tészta, magvakkal lehet még feldobni. Kicsit bevizeztem a tetejét, és lemmagot és szezámmagot szórtam rá. Ezután behelyeztem a 200 fokos sütőbe, és 45 percig sütöttem. Félidőben kivettem az alján lévő vizes edényt. Amikor megsült, rácson hagytam teljesen lehűlni. A végeredmény egy finom, puha kenyér lett, amit persze azonnal meg is kellett kóstolnom. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha kíváncsiak vagytok a többi receptemre is, iratkozzatok fel a csatornámra, így időben értesülhettek a további feltöltésekről. Az alábbi linken a Facebookon is megtaláltok. Sziasztok!